A hangomat azt nyilván sokszor hallja a néző televízióban, rádióban, filmekben, reklámokban, hiszen szinkronizálok, reklámokat mondok, stb. Illetve én ezt a bűvészkedést a szinkronizálás közben kezdtem el megtanulni. Nem tudom, hogy látszik is a számszélen. És én teljes mértékig benne ragadtam, pedig csak hobbi szinten indultam el a bűvészkedés felé. Nagyon jó közönségem volt, mert a szinkronvárókban én a legjobb színészeknek tudtam bemutatni éppen hol tartok a bűvész mesterség elsajátításában. Sok kritikát is kaptam, építő jellegű kritikát, ez nagyon hasznos volt, és így jutottam el arra a szintre, hogy 2010-ben volt az első önálló bűvész műsorom egy céges rendezvényen, azóta is rengeteg helyre járok, céges rendezvényekre, születésnapi bulikra, házi bulikra, zsúrokra, gyerekműsorom is van természetesen, úgyhogy én nagyon csúnyán benne ragadtam ebben a dologban, de nagyon szeretem csinálni, hiszen a színpadhoz képest itt 1 perc alatt tudok katarzist elérni. Elég egy 2-3 perces trükk, és már is megkapom azt a tapsot, amit egyébként a színházban hosszú-hosszú munkával. Nyilván a bűvészkedéssel is nagyon sokat kell gyakorolni, tehát nagyon sok munka van mögötte, csak maga a hatás többször jön, és sokkal erőteljesebben. A kedvenc trükkjeim egyébként azok a trükkök, amiket én is megdöbbenek, amikor látom először, és úgy vettem is, hogy a nézők is pont ezeket szeretik. Például nagyon szeretem, amikor egy teljesen ismeretlen néző kiválaszt egy kártyát, és az a későbbiekben egy teljesen sértetlen almából kerül elő. Ugye esküvőn is sokszor vagyok egyébként, mert ceremóniamesterként szoktam esküvőket vállalni, főleg nyáron. Sőt, én vagyok az ország első bűvész ceremóniamestere. Összehoztam a 2 gyönyörű szakmát, a 2 gyönyörű hivatást, és nagyon szeretik a vendégek, a násznép, hiszen végre más látnak egy esküvőn, mint amit megszoktak. Nem az unalomig űzött játékokat kell végignézniük megint, hanem én teljesen más, én az ifjú párra építem fel a trükköket, és mindig a végén az ifjú pár kapja a tapsot. Tehát ez nagyon fontos egy esküvőn, hogy ne öncélú legyen, hanem inkább az ifjú párt fölemelni a legmagasabb szintre. Tehát akit érdekel egy ilyen nagyon interaktív, nagyon vidám, sok ízléses humorral tarkított műsor, az nyugodtan keressen meg, megtalálható vagyok a Facebookon, az Instagramon, a Wikipédián, TikTokon, ott is vannak fönn trükkök, úgyhogy van weboldalam, 2 weboldalam, és úgyhogy nyugodtan keressenek rám, aki házasodni szeretne, senkit ne hívjon, csak engem.